Sziasztok! Én Renátó vagyok, ebben a videóban pedig az új Redmi Note 14 5G-ről lesz szó. Ez a második legolcsóbb modell az 5 tagú Redmi Note 14 szériában, listaáron 119.990 forinton rajtolt el. Ez egy népszerű és elérhető áru alsó középkategóriás modell, ami egész szépen fejlődött az előd modellhez képest, és ugyanazon az áron kapható. Mutatom, hogy milyen lett, kezdjünk! Ha kibontással kezdünk, a dobozban legfelül a telefont találjuk, hozzám ebben a fekete színben érkezett, de van belőle lila és zöld variáns is. A telefon alatt vannak a tartozékok, kapunk mellé egy szilikontokot, kézikönyveket és egy USB-A-C töltőkábelt. Adapter idén már nincs az EU modelleknél az új jogszabályok alapján. Design szempontjából nem igazán változott a tavalyihoz képest, a kamerák elrendezése más egy picit. Anyaghasználat terén sem változott, műanyag a hátlap, műanyag a keret és a kijelzőt védő üveg Gorilla Glass 5, fölötte egy fóliával gyárilag. Ami változott, az a védelem, IP54-ről IP64 lett, a ráfröccsenő vizet jobban bírja, de vízbe nem meríthető. Kézben fogni egyébként jó, kellemes a fogása és az összeszerelés is kiváló. Felül van infra, és a jack is megmaradt, és sztereó hangszórókat is kapunk. További pozitívum, hogy a microSD bővítési lehetőség továbbra is adott. A kijelző remek. Ránézésre is szuper, mivel a kijelző káva keskenyebb, mint az átlag ezen az áron. Maga a panel is remek, a képátló 6,67 hüvelykes, 120 Hz-es AMOLED panellel, Full HD Plus felbontással, maximum 2100 nites csúcsfénysűrűséggel. Azaz tavalyhoz képest elég szépen megnövelték a fényerőt, bár maga a panel egyébként ugyanaz. A képe éles, a színek is szépek, a mozgás megjelenítés és a kontraszt is szuper. Extraként idén van Wet Touch, vizes ujjal vagy vizes kijelzővel is lehet használni a telefont. Az új lenyomat olvasó a kijelző alatt van, ez gyors és pontos feloldást tesz lehetővé. A hangzás sztereó Dolby Atmos támogatással. Hangos, kellemesen szól, ennyi pénzért nagyon szuper, és van 3,5 mm-es jack is a vezetékes fülesekhez. Nézzük a hardvert. Egy MediaTek Dimensity 7025 Ultra van benne, ami egy modern, de alsó középkategóriás chip. Itthon 8 GB RAM-mal és 256 GB-s tárhellyel lesz kapható hivatalosan, ami jó hír. A teljesítménye a rendszer futtatásához elég, néha persze tud dadogni és elgondolkozni, de ez ennél a kategóriánál normális. A benchmarkokon átlagos számokat hoz a kategóriájában, de a tavalyi modellhez képest nem nagyon lépett előre teljesítményben, a kapott számok nagyon hasonlóak. 3D márkot nem tudtam rajta futtatni, ez a chip nem támogatja a Vulkan API összes funkcióját. Játszani viszont lehet vele, 3D játékokkal is, az Asphalt Legends alacsony beállításokkal még élvezhetően futtatható rajta. És közben nem is melegszik, szóval vélhetően a teljesítményét is tartja és nem throtlingol, de ugye 3D márk hiányában ezt nem tudtam megnézni. A teljesítménye teljesen korrekt és jól használható vele a telefon, bár azért vannak erősebbek is már ennyi pénzért. Adatkapcsolat terén adott az 5G, Dual SIM lehetőséggel, eSIM lehetőség nincsen. Wi-Fi-ből AC szabvány a maximum, Bluetooth-ból pedig 5.3, és van infra is, valamint van NFC is, azaz mobil fizetésre is használható. A hívások minőségével, jelerősséggel nem volt gond, és a GPS is megbízhatóan működött a teszt során. Szoftver: HyperOS 1, Android 14 alapon. A szoftver rendben van, stabil, rengeteg funkcióval, személyre szabási lehetőséggel, jól működik, az osztott képernyő és a lebegő ablak is simán, de komótosan használható. A 3 év támogatás a belépő szinten átlagos, de szomorú, hogy nem Android 15 és HyperOS 2.0-val jelent meg a telefon. Ami negatívum még, hogy harmadik féltől származó appok bőven vannak előre telepítve, igaz, szerencsére ezek törölhetők, illetve sajnos a gyári Xiaomi applikációban reklámok is vannak. Ezektől eltekintve ez egy nagyon jó és funkciógazdag, személyre szabható rendszer. Van némi AI is, például a Gemini asszisztens bele van integrálva, valamint van intelligens radír funkció is a képeknél,
képeknél, vagy például mondjuk, ha borús időben fotózol valamit, ki tudod cserélni az eget, hogyha mondjuk napsütést akarsz. A HyperOS-ről van egy részletes, dedikált videóm, így akit érdekel mélyebben a rendszer, ide kattintva megtekintheti róla a videót, de ezt a leírásba is betettem. Aksi terén idén egy 110 mAh-val nagyobb, 5110 mAh-órás telep került bele, amivel bő ilyen másfél, max. 2 napot bír egy töltéssel, átlagos használat mellett. A PCMark üzemidő teszten remek eredményt hozott, nagyon sokáig bírta, sokat rávert az elődre is, úgy néz ki, hogy az új Dimensity chip sokkal takarékosabb. A gyártó a sajtóanyagban pedig külön kiemeli, hogy nagyon tartós az aksi, 4 év és 1600 töltési ciklus után is 80% fölötti kapacitást ígérnek. A töltés 45 watttal lehetséges maximum, így gyorsabb lett, mint tavaly. A teljes töltés így egy picit kevesebb, mint 1 óra alatt abszolválható. A kamerás szekció az egy picikét változott idén, maga az elsődleges, az ultraszéles és a makro az maradt ugyanaz, mint tavaly, de az elsődleges kapott egy optikai képstabilizátort, így éjszaka sokat dob ez a képminőségen. A selfie kamera is új, egy 20 megapixeles egység került bele. Az elsődleges egység ebben a kategóriában továbbra is nagyon jónak számít, a fotói jók. A színek és a részletesség az teljesen rendben van, valamennyi képzaj azért van, de ezen a szinten ez nagyon jó. Az ultraszéles jóval gyengébb, jó fények között azért használható, de sokkal kevesebb a részlet, a dinamika is gyengébb és nagyon lágyak a fotók. A makro az pedig olyan, mint minden 2 megapixeles kamera, rossz képeket tud készíteni. Éjszaka automatikus éjjeli mód nincsen, manuálisan lehet kapcsolni. Nagyon jók a fotók ebben a kategóriában, szépek a színek és minden részlet jól látszik. Persze képzaj az van egy picit, de ezen a szinten ezek nagyon szuper, kiemelkedő fotók. Az ultraszéles gyenge, akár mondhatni átlag alatti, zajos, elmosodott képek készíthetők vele, a színek sem stimmelnek rajta. Portréfotók terén átlagos eredményt kapunk, a dinamika és a színek azok gyengébbek, mint portré nélkül, de a háttér elválasztás az esetek nagy részében jól működik. A selfie egység teljesen vállalható fotókat készít ezen az árszinten, én elégedett vagyok vele. Videók terén 1080p felbontás a maximum 30 képkocka mellett. Az elsődleges felvételei a hasonló árszintű telefonoknál általában jobbak, szépek a színek és a dinamika is jó. A séta közbeni stabilizálás is jól működik. Az ultraszéles használható nappal, de egyáltalán nem számít jónak, az elsődleges sokkal-sokkal jobb felvételt készít. Éjszaka az elsődleges egészen korrekt, a felvételeken mindent jól látunk, meglepően jól teljesít. Az ultraszéles viszont teljesen gyenge, a kép homályos és zajos, semmi értelme éjszaka ezt használni. Alapvetően elég jó telefon lett a Redmi Note 14 5G, ugyanazon az áron, mint tavaly, de több mindenben is előrelépett. Szuper a kialakítása, remek a kijelző, és a kategóriájában elég jó ez a teljesítmény is, gyorsan tölt, és az üzemidő is nagyon rendben van, valamint az elsődleges kamera nagyon ügyes ezen az árszinten. Ami zavar, az a szoftverben található reklámok, valamint, hogy Android 14 alapon adták ki a telefont. Az ára megjelenéskor 119.990 forint listáron, és február 9-ig a hivatalos viszonteladóknál Redmi Buds 6 Lite fülest is adnak mellé egy csomagban. Szolgáltatói kínálatban pedig tipikusan ez az a telefon, ami mindig jó áron szokott lenni. Ezzel az árazással biztos vagyok benne, hogy ez egy népszerű telefon lesz továbbra is, akiknek tényleg alapfelhasználásra kell egy telefon, az ezzel nem nagyon tud mellélőni. A Redmi Note 14 szériában ez a második legolcsóbb modell, ettől van még egy olcsóbb 4G-s variáns 85 000 forintért, illetve a Pro és a Pro Plus modellek pedig e fölött helyezkednek el, 160 és 200 ezeres listaáron. Mindegyikről fogok majd tesztet készíteni, így hogyha érdekelnek, mindenképp iratkozz fel a csatornámra, illetve nyomj egy lájkot a videóra, hogyha tetszett vagy hasznos volt. Köszönöm szépen, legyen szép a napod, viszlát a következő videóban, ciao.